Peti, na, hallod Peti készül? Hallod, hogy lesz ma? Rohanj! Egyedül? Veszlek. Egyedül nem megyek. Jaj, mennek. Jó megyek. Na, hallod, Peti, mehetsz. Menj oda, menj, gyorsan, de fussál! Fussál! Hallod, Peti? De várjál, ez milyen hang? Menj már! Menjél! Jaj, bazze! Ez milyen? Jó sarokban szorítottak, hallod? Geci, ez egy állat. Az jó, hogy kameráztam. Igen. Anyától Olivet legpöcsködik kamerával. Közoltó! Hát ez milyen a Peti? Milyen kapott? Két méterről. Azt a van. Peti az állat. Húzáló a kameráz? Nem kapott úgy, tehát így nem lett ilyen vele. De azért letörlem, nem vagy? Hallod, Peti? Hallod, Peti? Hosszú Peti, figyelj! Még egy! Peti! Igen! Peti, a telefont az eletbe hagytad! Megfűrj! Ne fűrjél, Peti!